Itt vagyok, hoztam valamit. Hát, ez se fér a képbe. Szerintem ezt le is rakom ide. Hatalmas készlet érkezett, a Barbie-től kaptam. Egyszerűen brutális, nem találok rá szavakat. Nézzétek meg magatok is. Azt mondja, jaj, gyere ki, anyám. Íme. Hát, Istenem, ezt imádni fogom. Írjátok már meg, hogy nektek bejönne. Szerintem azért ez elég kegyetlen. Kezdjük szokás szerint az unboxinggal. Hála az égnek sikerült megbeszélnem a Barbie-rel, hogy már ők is eredeti dobozban fogják küldeni nekem a készleteket, és nagyon örülök, hogy ez már így érkezett. Hát láthattátok az elején a videónak, hogy egyszerűen brutális nagyságú a doboz, 90 centi széles, hát de maga a hajó is 120 centi hosszú lesz, úgyhogy nem is vártam kisebb dobozt, hát nem is fér be rendesen a kamera képébe. Gondolkoztam, hogy mutassam be rendesen, inkább szegmensenként fogok végigmenni a doboznak az elején hátulján, mindig az adott részre fókuszálva. A bal felső sorokban láthatjuk a Kuan Guan márkajelzést, ugye ők készítették a készletet, hatalmas felirattal ott van, hogy Warship Battlefield, tehát ugye egy hadihajóról van szó. Itt még leírja azt, hogy Heavy Battleship, tehát ugye ez egy nehéz fegyverzetű hadihajó, 14 év felett ajánlott, 10.0041. A termékkód 3151 darabból áll a készlet. Itt már láthatunk a hajóból egy részletet, valamint egy kisebb repülőt, de ugye odébb kell csúsztatnom az egészet ahhoz, hogy a hajónak a másik fele beleférjen a képbe. Láthatjátok, hogy megvan ugye a parancsnoki híd, nagyon szépen ki van dolgozva igazából az egész, sok kis kiegészítő jár hozzá, járművek még, hogyha jól látom, maga a fedélzet sem puritán, tehát nagyon sok kis apró szerkezet, eszköz, légvédelmi löveg, stb. Található rajta. Az oldalán is vannak nyílások, ahol láthatunk még lövegeket. Úgyhogy, mint mondtam, ez egy rendkívül jól kidolgozott katonai készlet. Ha már ideértünk az aljára, azt is láthatjuk, hogy jár hozzá 10 darab minifigura. Kapitánytól kezdve matrózokon át, valószínűleg a különféle járműveknek a pilótáig. Van itt szerintem repülőgéphez, hajóhoz, úgyhogy a 10 minifigura is plusz bónusz. Továbbá még a bal alsó sarokban láthatjuk majd a készmodell méreteit. Hát durván 120 centi hosszú, 14 centi széles, és a legmagasabb pontján a parancsnoki hídnál 43 cm magas lesz, hát az se pici. A készlet oldalain nem volt semmi, nézzük meg a hátulját. Ugye itt sematizált rajzként itt van maga az egész hajó, és akkor mutogat nekünk kisebb részleteket. Van egy követős ágyú, forgatható lövegek, keresőfény, kommunikációs antenna, van radar, ami ugye a tengeralattjárókat is kiszűri, hogyha jól értem. Oldalt is van egy lövegsor, légvédelem elhárító radar, ami ugye a repülőgépre figyelmeztet. Itt is még van egy forgólöveg, úgyhogy egész sok részlet van, és ezeket itt alul ki is emeli, kicsit megmutatja nekünk. Van parancsnokunk, tüzérségünk, keresőfényünk, különféle egyéb részletek a hajón, van a tankoknak bejárata, kijárata, ugye képes szállítani tankokat, tank, személyzet, forgatható a fedélzetnek az a része, ahol a repülőgépek ki tudnak emelkedni a hangárból, van a hajóhoz is kezelőszemélyzet, legénység. Ez a hajó, ez a kis fregatt, ez szépen berakható a nagy hadihajó hátuljába, fel lehet csukni, ki lehet venni, és, ahogy gondoltam, a repülőgépeknek is van kezelőszemélyzete. És a másik oldalon pedig ugye a méreteket mutatja be, amit már elmondtam, 120 centi, 14 centi, 43 centi, és még itt láthatunk
oldalsó első nézetből egy képet a készmodellről. Tényleg hatalmas ez a doboz, ekkora dobozzal még sosem dolgoztam. Na de nézzük, hogy mit tartalmaz, nagyon kíváncsi vagyok rá. 3 dobozt kaptunk a nagy dobozon belül, egy icipicit meg voltak nyomódva, de nem vészes. 3 részre van bontva az összerakás, van ugye egy 1-es, van egy 2-es, és van egy 3-as. A dobozok elején tök jól fel van rajzolva a hajónak a képe. Szerintem megnézem, hogy mi van az első dobozban, és valószínűleg a másik 2 ugyanazt a metodikát fogja követni. Az első dobozban kaptunk 2 számozott zacskót, valamint egy összerakási útmutatót. Ez a teljes összerakási útmutató, hogyha jól gondolom, ugyanis elég vastag. Az összerakási útmutató eleje az szinte tök ugyanaz, mint a nagy doboznak az eleje, úgyhogy ezt nem mutatom be még egyszer, és a hátulja is hasonlóképpen épül fel, ugyanaz van rajta, csak kicsiben. A hátulját azért megmutatom így közelebbről, hiszen rengeteg kis részlet van rajta, lehet, hogy a doboznál annyira nem látszott. Nézzük meg még az összerakási útmutatót. Hát, ahogy gondoltam, semmi extra leírás nincs az elején. Van beleragasztva egy kis matricaív. Igazából ennyi, hát nem mondanám valami vészesnek. Első oldal 1-es lépés, és 150. oldalon, nem látszik a lépés, itt se. Még mindig pakolgatjuk a minifigurákat. 145. oldal, 99-es lépés. Csak ennyi. Na gyorsan belerapozok. Azt hittem, hogy sokkal több lépésből fog állni. De ahogy nézem, nem. Tehát egy adott lépésen belül jó sok elemet felhasznál, ezt már látom. Na de nem baj, ez így szokott lenni a Slubannál is, meg van még másik márka, úgyhogy akkora újdonságot nem fog jelenteni. Én a másik 2 dobozt már most nem bontom ki, valószínűleg ugyanúgy már csak az zacskókat tartalmazzák, útmutató azokban már úgyse lesz. Ha mégis valami extra dologba botlok, akkor majd az összerakás fázisainak bemutatásakor, ha odaérek, akkor kitérek rá. Elkezdem az összerakást, és ti pedig láthatjátok, hogy milyen fázisokból állt, hogyan épült fel ez a hadihajó. 1-es zacskó letudva, láthatjátok, hogy ahogy előre vártam, és ahogy láthattuk, iszonyat hosszú lesz ez a hajó. Szépen ott kiér majdnem az asztal sarkáig, és emitt is elér az asztalnak a széléig, konkrétan ennyi kilóg a kamera képéből. Meg kellett építeni az egész alsó tartószerkezetét. Láthatjátok, hogy valószínűleg belül üreges lesz majd az egész, de azért a falazata már most masszívnak néz ki. Kellett belehelyezni ide 2, oda 2, meg hátra 2 kereket, és ezeken gurulni fog majd a hajó, tehát sokkal könnyebb lesz majd mozgatni. Ezek a kerekek egyébként kis fejtörést okoztak, ugyanis valamiért nem az 1-es zacskóba voltak benne, hanem a készlet 3. dobozában, egy számozatlan zacskóban, mert mire megtaláltam, addigra kihullott pár hajam. És már ide oldalra kellett, 2 oldalra pontosabban, egy ilyen nyitható részt is összepattintani. Még nem tudom, hogy mire fog pontosan szolgálni, de hamarosan úgy is kiderül. Az elején még picit ugye lifeg, mert hátul a kerekek azok picit feljebb tartják a hajótestet, de majd ha ráépülnek a további elemek, akkor valószínűleg ez se fog már majd így billegni. Még a hátulját azért nézzétek meg, láthatjátok, hogy azért ez egy kicsit máshogy néz ki. Ugye valószínűleg itt tud majd kijönni belőle az a felderítő fregatta hajó, ide kell majd egy ajtószerkezetet tenni, és ugye, ahogy mondtam, itt is van egy kerékpár. Mármint nem a kerékpár, a bicikli, hanem, na értitek. Úgyhogy egyébként egyelőre szépen gurlis a kerekeken. A készlet méreteire, vagyis elemszámára való tekintettel egyébként ez a videó csak az összerakás fázisainak bemutatását fogja tartalmazni már csak, és majd a következő videóban nézzük meg a kész modellt. A második zacskó is kivégezve. Láthatjátok, hogy most már azért jóval masszívabb a hajótest, és sokkal több részletet is tartalmaz. Ezeket meg is mutatom nektek közelebbről. Például itt helyet kapott egy fogaskerekes mechanizmus, ami egyelőre még fogalmam sincs, hogy egyáltalán szolgálni fog-e valamire, de meg kellett építeni. Ami még nekem iszonyatosan tetszik, ez a 2 kicsi sematizált tank, amit rá kellett rögzíteni a hajónak a falára, és ezzel a résszel
konkrétan ki lehet így nyitni, mint egy ajtót, és akkor ugye partra szállhat belőle a tank, mert nem hiszem, hogy a hajóból akar lőni, de igazából egy kis partra szálló egységet szimbolizálnának. Ez nagyon tetszik nekem. Ugye itt vannak kis kék üvegablakok már, és mindkét oldalra kellett egy 5-5 darabból álló lövegsort beépíteni a hajótestbe. És azt is láthatjátok, hogy több tartóoszlopot kellett a belsejében is elhelyezni. És a hátulja sem maradjon ki, az is alakul már egész szépen. Most járhatok durván az építés felénél. Most már azért egészen összeáll a hajótest, meg is mutatom nektek végig. A hátulját azt már láthatjátok. Hát, csöppet hosszú, egészen idáig fel kell tolnom, hogy belekerüljön az orr része is, és most már az is feltűnhet nektek, hogy rengeteg kis apró részlet felkerült már a fedélzet részre is, legalábbis itt az orr rész mögött már meg kellett azt is építeni. Mindjárt meg is mutatok nektek egy-két dolgot közelebbről. Például okáért már is itt van a hajó orr része, ahol már van kis zászlócskánk, különféle láncokat kellett felrakni, korlátrészeket, mindkét oldalon van egy-egy vasmacska, valamint már egy löveget is ide kellett helyezni, ami egyébként forgatható, és a korábban már bemutatott mechanizmushoz csatlakozik. Vagyis ehhez, a fogaskerekeshez láthatjátok, hogyha forgatom a löveget, akkor forog a fogaskerék is, ugyanis, hogyha jól láttam, ide fog jönni majd még egy löveg, és akkor valószínűleg a kettő az egyszerre tud mozogni. Kellett még majdnem középtájon az oldalsó részeire is 2 égnek meredő ágyút felhelyezni, ezeket nem igazán lehet mozgatni. És meg kellett építeni a hajó hátuljára azt a bizonyos rámpa részt a felderítő fregattal, ezt szépen fel lehet hajtani, de hogyha akarjuk, akkor csak így leeresszük, és a fregattunk útra is kelhet az óceánon. Ez is nagyon jól néz ki szerintem, sok kis részlet van rajta, láncok, löveg a hajón, úgyhogy ez is nagyon tetszik nekem. A hangom megkezd közben elmenni, hála az égnek. Sikeresen elfogyasztottam a 4. zacskót is, most már iszonyat sok részlet van a hajón, láthatjátok a hátuljától egészen az orrésznek a végéig. Tele kellett a fedélzetet pakolni most már mindenféle jósággal, valamint hátulra be kellett szerelni egy forgatható mechanikát, aminek az alján 2 repülőgép van, és akkor szépen ilyen felszálló platformként meg lehet fordítani. Viszont ezt most már nem fogom megmutatni, és nem fogok az új részleteken sem végigmenni, hát ugyanis valamit hagyni kell majd a bemutató részre is, mikor már a kész modellt mutatom be, úgyhogy szerintem tovább építem, már csak 2 zacskó van hátra. Lényegében még a hajó hátuljára kell majd még egy borító részt felhelyezni, valamint még a különféle építmények kerülnek majd rá, például ugye a parancsnoki híd. Elkészültem az 5. zacskóval, láthatjátok már most a hajó hátulja is be van fejezve, az egész parancsnoki komplexum kezd testet ölteni, itt ez a rész is szépen alakul, úgyhogy már nem maradt más hátra, csak a 6. fázis. Mindjárt láthattok is képeket már az elkészült modellről, a 6. fázist már külön nem mutatom meg, hiszen az már a kész modell, azt majd a következő videóban láthatjátok. Úgyhogy, ha tetszett ez a bemutató, akkor kérlek szépen iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, írjátok meg kommentben a véleményeteket a hajóról, a videó leírásában megtaláljátok szokás szerint a linkeket a készlethez, azt már most meg tudom állapítani, hogy az árához képest egy brutális készlet, tehát ez simán megéri ennyiért. Én már elköszönök, hamarosan érkezem a következő bemutatóval. További szép napot nektek, sziasztok!